Sziasztok, Attila vagyok az electroboys.hu YouTube csatornájáról. Ebben a videóban szeretnék bemutatni nektek egy BGS 2-es, egy Széria 2-es mattvörös porszívót. Ez porzsákos is, és porzsák nélkül is használható egy konténerrel, de meg fogom mutatni. Először is mutatom a porzsákos installációját. Ez a porzsákja, gyári originál Bosch porzsák van benne. Ide kell betenni ebbe a keretbe, lehajtáskor simán be, és lekattan a teteje. Mutatok itt még egy érdekes dolgot, ha kiveszitek a porzsákot, ne adj Isten, akkor nem engedi lecsukni, ez szándékos, hogy porzsák nélkül ne tudjátok eltenni, és legközelebbi alkalommal pedig elővenni. Ez volt a porzsákos installáció, ezzel a konténerrel, amelyik itt alul nyitható, így nyitható, itt lesz benne a por, ide fogja gyűjteni, ezzel a konténerrel, ezt is adjuk hozzá, bent lesz a dobozba, ezt ide beteszitek, és becsukjátok, így tulajdonképpen így porzsák nélküli. Amit még tud a porszívó, teljesítményszabályozós, van egy maximum állása, egy szőnyeg, egy kis szőnyeg és egy kárpitszívós, és van egy minimum, ez mondjuk lábtörlőkhöz, hogy ne emelje föl. Ide belevaló, értelemszerűen ide bele kell kattintani a jégecsövét, így, itt van, hogy két oldalt biztosítója neki, ki tudjátok húzni. Én kihúzom most a könnyebb kezelhetőség kedvéért. A jégecső másik végén a fogantyúja, a fogantyúra feltehető a csöve, mutatom a teleszkópos csövét, ide föl tudjátok tenni a teleszkópos csövet, és ki lehet húzni, ezt ízlés szerint amilyen hosszúra gondoljátok. A cső végére is, de magára a fogantyúra is feltehető a kis keféje, akár így, és érdekessége, hogy fordítva teszitek föl így, így pedig résszívó, egy kis radiátorkefének vagy résszívónak mondják. Tehát ez egy kombinált alkatrész, így is, úgy is feltehető, valamint ami még van hozzá, az a nagy kefe. Itt a nagy kefénél vannak jelzések, hogy parketta vagy szőnyeg szívására. Lehet látni, hogy egyszer kitolja ezt a kefét, másik állásba behúzza ezt a kefét. Még egy érdekessége van, hogy ha szekrénybe kell raknotok, akkor ennek a szerkezetnek van egy úgynevezett parkolóállása. Így ide bele tudjátok tenni, és így is el lehet tenni. Tehát ezen kívül van még egy parkolóállása, ide is bele lehet tenni, és így is el tudjátok tenni a szekrénybe, attól függ, hogy kinek van így helye, kinek van úgy helye. Tehát amit adunk hozzá, az ezek a tartozékok, jégecső, toldócső, nagy kefe, kis kefe, valamint a belül a porkonténer, a porzsák nélküli porkonténer, egy darab porzsák, ez természetesen Bosch porzsákként bárhol kapható, de akár nálunk is a webáruházban. Garanciajegy, magyar nyelvű leírás, most a magyar nyelvű leírás alatt itt egy sok nyelvű, ebben francia, német, angol, de itt a magyar nyelvű leírás, ez így lesz becsomagolva a dobozba. A videó leírás alá beteszem, hol tudjátok megrendelni. Igazándiból ez volt a porzsákos és porzsák nélküli Bordeaux Széria 2-es porszívó. Köszönöm!